Szevasztok, Kjupi vagyok, Tünini csak 33. részét fogjuk csapat, és be lassan végéhez fogunk kérni, srácok. Még egy lesz, és utána szerintem befejezem a játékot. Na szóval, elsőnek is kitaláltam egy olyan dolgot, hogy ezeken a chapterökön végig fogunk menni, és csak a bossokat fogjuk legyőzni. Mit szóltok ti ehhez? Meg nyilván el kell jutni odáig, úgyhogy azokat is legyőzzük, akik kicsiskálkodnak. Szóval, sztori egyben megyünk, srácok, úristen, és csak egy karakterrel gondoltam ezt a dolgot, hogy legyen nehezebb, Leonardo da Vinci-vel. Szóval, sztori 1 vagy stage 1, tök mindegy, minek mondjuk, és abból is a boss lesz a cél. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy csak Leonardoval, és csak ezt is megnézzük, hogy végig tudunk-e menni az összes sztorin, vagy stage-en, tök mindegy, minek mondjuk, az összes pályán, anélkül, hogy megdeglenénk. Hát majd meglátjuk, hogy mit fogunk kihozni ebből a meccsből. Kettő rész fog jönni belőle, ez az első, és jön még majd még egy, és utána szerintem finish-síró van, azaz vége a Tini Ninja sorozatnak. Srácok, nagyon sajnálom, de már nem tudok mit kitalálni tartalmat belőle. Úgyhogy ja. Egyébként már 2 éve biztos, hogy fut a csatornán. Úgyhogy itt a vége. Fuss el bíle. Még egy biztos, hogy lesz, jó? Ebbe az évben azért letoltuk még, azért ez kemény. Na, ki gondolta volna, hogy megnyerjük az első bosszt? Én emlékszem még annak idején, amikor kezdtem. Ezek kihívások voltak, srácok. Még a normál nem is, de a hard. Itt már azért 8-as szint, azért nem mihékás. Itt azért durva. Egyébként nem mondtam, de egyes gyorsasággal játszunk, és én irányítom a karaktereket, vagyis hát most csak Leonardo-t, de én irányítok. És úgy gondoltam, hogy a bossokat itt az első videóban biztos, hogy csak ütéssel fogjuk kinyírni, mert még úgyis kis gyenguszok. Mint a harmatos virág. Milyen keménynek néz ki. Egy kis sikoltozás, és már megy is a levesbe, mert szétszedjük. Sima ütéssel. Rotty. 5900 vagy 5500-at sebződött, hát nem tudom amúgy mennyi az élete. Nyilván egyenlőre ez még itt nem kihívás. Na hát az első stage-et teljesítettük is. Ugye meg volt a normál, meg volt a hard. Szerintem mindegyiknél ugyanaz lesz, de én akkor is végig megyek. Chapter 2 jön, nem is stage. Ezek a stage-ek, bocsánat. Most már legalább tudjuk, hogy mit is játszunk. Szóval nézzük ezt a Chapter 2-t. Chapter 2. Itt már 3 hullám van, itt már most meg kell gondolni, hogy a csapattámadás hol pocsékoljuk el. Vagy itt az elején, vagy a másodiknál. Nyilván... Nyilván ezek itt még nem kihívások, srácok. Vagy inkább a második rész lesz az, ami neccesebb. Azt szerintem hosszabb is lesz majd. Ja, de majd még meglátjuk. Úgyhogy fog ez alakulni. Úgyis van csapattámadással simán, simán mindegyiket. Miért is lett volna ez másképp? Easy, easy. És a kukabúvár. A kukázott búvárfiúból lett egy ilyen UFO. Vagy mi a szar? Hát egy robot végül is, de az UFO vezeti. Minden csak nézőpont kérdése, de együtt is ezt is megöltük. Mi meglepő, hogy a Chapter 2-ben is ilyen könnyű az enemy. Úgyi. Meg lesz a 3 csillag vajon? Ááááá! Sima ügy. Ilyenkor legalább ellenőrzöm, hogy van-e olyan, ahol nem volt 3 csillag. Könnyű, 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 easy. Itt van a hard. Nézzük a hardot. Oh, itt már 12-es, itt már azért. Lehet meg se öljük együttésből. Vannak itten kihívások, kérem szépen, ezek már 10-esek. Jó, mondjuk még 100-asok vagyunk. A plafon a 100-as szint egyébként. Vagy legalábbis én nem tudom, hogy van-e tovább. Ez a Diamond szinten vagyunk már a legplafonabb plafonja. A képességek meg 6-osok, azokat lehet-e tuningolni feljebb, de az én még kicsi vagyok. Úgyhogy ennyi. És ott a boss. A kukabúvár. Ugyanaz. Hát egy kis kreativitást lehetett volna, hogy itt valami más legyen, de mindegy. Elfogadjuk ezt. Sima ügy. Rotty. A machine. Tönkrement a machine. Nézzük a chapter 3-ot. Az onnantól már nem mondom, hogy nehéz lesz, de meglássuk, srácok, meglássuk. Kaptunk egy ilyen izét. De jó, egy robotost. Egy robotos májkist. De kár, hogy már nem kell, mert 100-ason van.
Na, nézzük a chapter 3-at, normálba megyünk. Ó, itt már az úzót kell legyőzni, és 15-ös szint. Nyilván nem fog kihívást jelenteni, de azért sose lehet itten tudni. Jó, mondjuk ebbe lehet tudni, hogy nem lesz kihívás. Vajon meg fognak halni? Kíváncsiak, hogyha támadnak, vesztünk-e életet? Hát, ha jutunk odáig egyszer, hogy valaki megtámadjon. Na, erről van szó. Egy életet vesztettünk. És kimisszeltük. És pusoltunk 2400-at. Van esélyük, mi? Jöhet a like, srácok, a feliratkozás, meg a megosztás. És köszönöm szépen, hogyha feliratkoztál a csatornára. Nagyon királyok vagytok. Úgyis van csapattámadás, és jöhet a boss. Ki lesz a boss? Hát zúzó. Ott csücsű. Wow. Menő. Wow. Na lehet fightolni. Hát. Nem. Ez robot volt? Nem az igazi Zuzo? Nem tudtam, hogy robot. Na mindegy. Ja, azt tudom, hogy Krang elvileg Zuzo. De akkor a robot testbe is volt. Ezt már soha nem tudjuk meg. 20-as szintű Zuzo lesz az enemy. A fő enemy. Meglássuk, srácok, meglássuk. Ott is van a hulla. A ságban ugyanazt csináljuk, mint az előbb. Gondolom, azt megtámad, így van. És most ezt kimisszeltük, nem tudod még egyet se lefedzeni. Ez is miss. Jó, miss. Miss ninja. Véletlenül nyomtam rá. Nem akartam életet pusolni, de 4800-ot pusoltunk úgy, hogy nem is vesztettünk semmit. Ki érti ezt? Te csőves. Rotty. Nem volt kihívás. Irén a csapat támadás a csapat szellemébe. Most nem nyomjuk félre. Úgy is van. És jöhet az úzó. Hát, ha most már nagyobb kihívás lesz. 15-ös szinten. A sztori ugyanaz. Köpeny félre. Menő belesétálunk a kis lépcsőn. Egy kard. Vagy mi ez? Meg még egy. Középen is, ha valakit nem tűnt volna fel. És nagy kihívások árán, de ezt is legyőztük. Rotty. Zuzónak annyi. Sajnáljuk, most erről nincs mit tenni. Mi vagyunk a jobbak. 100-as szinten is csak egyedül vagyunk, ők meg voltak vagy sokan. Sok. Na hát meg volt a hard is. Chapter 4 jön, srácok. Végig tudnánk menni egyébként ebbe a videóba az összesen, de akkor nem lenne még egy rész. Micsoda a logika? Ugye? És én terveztem, hogy még egy legyen, meg amúgy is hosszú is, úgyse jut el idáig senki. Nézzük ezt a boss-t. Ki lehetett volna vágdosni azt is, hogy ezeket a hullámokat kihagyom, és akkor csak a boss, és akkor egy videóba tényleg besúfoltuk volna az egészet. Szerintem nem lett volna 10 percnél tovább. De hát, mi az utat is szeretjük végigjárni, így van, vagy nem így van, srácok? Úristen, micsoda támadás? Egy életet buktunk. Á, nem tudom, hogy fogom ezt kiheverni. Csak így, hogy ellentámadásba részesültem őket. Úgy van. Most jön a csapattámadás. Kik az ellenfelek? Hát egy kis polipok. Hogy utáltam ezt a kéket, basszus? Mindig pusolta az életet, alig tudtam megölni őket. Most meg egy ütés. Na ki itt az enemy? A 100 000 szem. Zigomba, vagy mi a szar ez? Ó, de menő. Sima ütés ugyanúgy. Jó van, még azért egy 30-as le tudunk ütni így. Itt már azért, mondom én nektek, hogy a második része ennek a résznek, ez keményebb lesz. Ott már azért erősebbek az enemik. Legalábbis szerintem. És hát biztos, hogy erősebbek, mert ugye haladunk szépen felfelé, és annál nehezebb őket legyőzni. De még egy spéci támadással használtunk el. Mondjuk abúgy is feltöltődik, de szóval még mindegyiket csak sima erőből ütöttük le. És ez ennél sem lesz másképp. Nézzük. Valószínűleg ugyanaz lesz a izé. Változhatottam volna rajta, hogy a két középsőt ütöm ki, de még nincs jelentősége. Majd lehet, hogy már stratégiázni kell majd a 7.-8. Na, de még egyenlőre nem.
egy életet buktunk. Sőt, a 7.-8. biztos, hogy durva lesz. Már szerintem életet is pusholni kell, srácok. Úgy van. Sima ügy. Jó, mondjuk 4. chapternél mit vár az ember. Most állnánk egyébként a játék felénél. De szép támadás. Elhullottak, mint a szivárvány. Na, vajon legyőzzük-e másodjára? Mondjuk most erősebbnek kell lenni egy kicsivel. Ettől független esély nem lesz. 40-es, most már 40-es rácok, ez már jó. Kaptunk egy árkot, de visszapusoltuk az életünket. Nem, mintha vesztettünk volna olyan sokat. Kritikálba legyőztük. Szerintem kritikál nélkül is ment volna. Így van, vagy nem így van? Túl könnyű. Ott is van a 3 csillag, srácok. Ott is van. És egyedül Leonardoval szétaláztunk mindenkit. Jó, megvolt a normális a hard, így is van, stage 12 lett volna, úristen. Nagyon durva. Na szóval chapter 5, 6, 7, 8 fog majd következni, és itt fogjuk folytatni ennél a geeknál. Nem a hardnál, hanem majd a normálnál, jó? Úgyhogy 7-ig megpróbáljuk majd elmenni, majd meglátjuk, hogy fog sikerülni. 5, 6, 7, végül csak 3-at kell, most még 4-et mentünk, de ott már keményebbek lesznek az ellenfelek. Úgyhogy még egy rész Tini Ninjából biztos, hogy fog jönni, majd meglátjuk, hogy a közeljövőben mi lesz, vagy hogy lesz. Jó, srácok, ennyi volt a mai videó, remélem, hogy tetszett, ha igen, jöhet rá a like, a feliratkozás, köszönöm szépen. Van Discord csoport, Facebook csoport, link jelent van a leírásban, hogyha valamelyik is érdekel, csatlakozzál egész nyugodtan, elég sokan vagyunk már Discordon például. Illetve szeretném megköszönni még a tagoknak, hogy támogatják a csatorna tagságukkal, úgyhogy nagypacsi rektek, srácok, köszönöm szépen, legyetek jók, szép napot mindenkinek, jó pihenést, meg ilyenek, sziasztok!